Mindenki örül, ha szerencséje van. Mindenki gazdag, sikeres akar lenni, örül, ha szeretik. A 32. Fehova ünnepi megnyitóján külön tisztelettel köszöntöm Kóros Gábor urat, a Magyar Etttenyésztők Országos Egyesületeinek Szövetségének elnökét. Itt a budapesti Fehova kiállításon nagyon szerencsés emberekkel találkozhatok. Vadászok, halászok, vállalkozók, politikusok, akik befolyásolják Magyarország és egész Európa jövőjét. Megköszönöm Kóros Gábor elnök úrnak a gondolatait. Ma azért vagyok itt, hogy megtaláljam a szerencse és a siker titkát, különösen a szerencse titkát, mert azért kevesebbet kell dolgozni. A Fehova továbbra is Magyarország és a Kárpát-medence vadászainak és horgászainak legnagyobb és legrangosabb rendezvénye. A folyamatosan változó világunkban ez a kiállítás ma is lehetőséget ad arra, hogy évente itt találkozhassanak a természetkedvelők, a vadászat és a horgászat rajongói. ...2029-ben pedig Európa, sőt szinte a világ minden tájáról érkeznek majd ide kutyák. Elnök úr, nagyon örülök, hogy MEOS elnyerte az Európai Kutyakiállítás rendezési jogát. Ez nagy szerencse. Igen, ez mindenképp van benne egy szerencse faktor is, de én azért úgy gondolom, hogy ez hosszú évtizedes munkának a gyümölcse. Több nemzetközi rendezvényt rendezett már ez a picike ország. Én úgy gondolom, hogy ezek olyan referencia rendezvények voltak, olyan jól összeállt a siker és a ehhez kapcsolódó szervezés, hogy jól érezték itt az emberek magukat, és így a pályázatunk sikerre fordult. Nemrégiben egy másik fontos választást tartottak, a Kinológiai Világszervezet FC elnökének választását. Dr. Jakil Tamás már sokatszor nyerte el az elnöki posztot. Kérdezem, miért választottak újra? Talán azért, mert ön jóképű, elegáns, olyan, mint Hollywood sztár. Vagy vannak más okok is? Hát remélem, hogy nem azért választottak meg. Gondolom az FC elnökségről beszél. Negyedszer választottak meg elnöknek az FC-ben, de elnökségi tagnak már 2009 óta nagyon sokszor. Hogy ennek mi az oka? Talán az eltelt 60 év az életemből, ami szinte végig kutyákkal telt, tenyésztőként, kiállítóként, sportdiplomataként. Nagyon sok szeletét ízleltem meg, és aztán dolgoztam a kutyázásban. Az FC Bírói Bizottságának voltam alelnöke, az Európa szekciónak voltam az alelnöke. Tehát nagyon sok lépcsőfokon kerültem oda. Nem is annyira én akartam ezt a dolgot, hanem ezek történtek velem, és ami miatt ezt annak idején el is vállaltam, hogy éreztem azt a bizalmat, amit az elvégzett munkám alapján felém a 5 kontinens 100 országából közvetítettek. És akkor azt mondtam, hogy ha ez a bizalom tartós és meglehetősen erős, ahogy én szeretném, akkor gyerünk és csináljuk együtt, és megpróbálom ezt a hajót egy igen viharos tengeren úgy vezérelni, hogy eddig még a jéghegyeket kikerültek. Magyarország büszke arra, hogy az FC Világszervezet elnöke magyar. Büszkék vagyunk minden egyes magyar kutya Európa vagy világbajnokságon elért sikerére. A Fehova kiállításon ezeket a sportolókat köszöntjük. Már 5. éve, hogy a sportolóinkat köszöntjük
ezen a rendezvényen. Kimagasló eredményeket elért világ és Európa rendezvényen szereplő kutyagazdapárosokkal találkozunk itt. Nagyon fontos számunkra a sportolók elismerése, hiszen ez az egyik fokmérője annak, hogy milyen fantasztikus lehet az összhang egy kutya és a gazdája között. Ez nagyon szépen megmutatkozik a sportok teljes vertikumában. Egy nagy tapsot szeretnénk kérni a fiataloknak. Csatlakozókat, Angol Pointerre, Nagynéknek, Ausztráliászal. And the best today is... Csatlakozókat, Angol Pointerre. Nagynéknek is gratulálunk. Mit látunk? Azt látjuk, hogy a fiataloknak mindennapi világban, ami már egy ilyen digitalizált világ, ahhoz, hogy a való életben maradjanak, nagyon sokat segít az, hogyha felelős állattartással foglalkoznak, nagyon sokat segít az, hogyha van kutyájuk, nagyon sokat segít az, hogyha megtanulják, hogy például mik az őshonos magyar kutyafajták. Tehát arra a 9 rangban a székelykopó, a magyar vizsla, a komondor, a puli és sok minden más is benne van, az azért nekünk identitást ad, nekünk magyaroknak identitást ad. Sőt, az is, hogy például a komondor az olyan 500 évre visszavezethető. És amikor pedig úgy föltesszük magunkat a világtérképre, akkor abból a 380 őshonos kutyából, hogy 9 magyar, erre büszkék lehetünk. És arra is büszkék lehetünk, hogy itt ezen a rendezvényen számos ország, számos kutyája, fajtája versenyez egymással, és mindenki jól érzi magát. Szóval nem csak az innovációban, meg nem csak a felsőoktatásban, ami jobban hozzám kötődik, hanem a kutyafajták vonatkozásában is nagy hatalom vagyunk, és nagy nemzetközi csomópont is vagyunk. Még egy dolog, ami fontos. Ugye tudjuk azt, hogy a kapcsolatteremtés, vannak olyan nehézségek az ember életében, amikor a kapcsolatteremtés fontos. És vannak olyan, például az autizmus esetében, olyan esetek, amikor éppen egy kutya, mint itt az egyik példa is mutatta, egy agár tudja átsegíteni a fiatalt azon, hogy kapcsolatokat építsen. És ez olyan jó, mert bizalomra épül. Okosok kutyák. Hát sokat foglalkozunk velünk. Mi kutyás kutatómentő csapat vagyunk, mentőkutyákkal és terápiás kutyákkal rendelkezünk, őket képezzük ezekre a feladatokra, és alkalmazzuk is őket. A mentőkutyákkal járunk vizsgázni külföldre, gyakorlatokra, illetve nemzetközi bevetésekre is. Karma például az egyik nyugdíjasunk, ő kint volt Törökországban is a mentési munkálatokban részt vett. És az első idei Fehova magyar cacikkiállítás show-ja az Old és Indon. Kutyakiállítás előtt mi kívánunk sok sikert, angolul pedig good luck, az jelenti szerencse. Ön szerint a kutyakiállítás eredmény győzelem, ez kemény munka eredménye, vagy szerencse is fontos? És mi ez szerencse a kutyakiállításon? Az egész kérdés másképpen közelíteném meg. A tenyésztés van a kutya kiállítás hátterében.
az pedig egy hosszú, kemény munka. Jól néz ki a felszínen, amikor az ember egy szép kutyát elhoz a kiállításon, amit ő állított elő, de mire az a kutya létrejön, mire annak a szüleit úgy válogatott ki, mire rengetegszer takarítasz, mire ez a kutya odáig tehát ez egy nagyon kemény munka. A szerencsének, én nem hiszek a szerencsében. A szerencsének a szerepe a tenyésztésben van. Ha egy elképzelést kialakít az ember, és azt gondolja, hogy az a két kutya együtt jó útokat fog tudni létrehozni, mert már láttam, hogy mit produkálnak azok a vonalak, akkor ahhoz szerencse kell, hogy ez tényleg létrejöjjön, mert a genetika az egy nagyon nagy lottó szelvény kitöltésével egyenértékű, és a tudatos tenyésztő pont ennek a szerencsének a mértékét próbálja lecsökkenteni és tudatossággal helyettesíteni. Hogy a kiállításon valaki nyer vagy nem, szerencsének azt nevezem, amikor egy olyan bírót kapok, aki pont azokra a tulajdonságokra összpontosít a kutyán belül, amely tulajdonságokban az én kutyám jó. Nem tartom győzelem kérdését szerencsének a részéről, pedig hát elég sok vesztősort nyertem életemben, meg rengeteg olyan kutya volt a kezemben, amivel nyertem. Nem gondoltam ezt a szerencsét. Akkor fogunk dolgozni. Dolgozni. Na jó, igen, lehet, hogy túl messzire mentünk ezzel, de valóban, ha az ember dolgozik, akkor várhat egy kis szerencsét. Ha nem dolgozik, akkor hiába számítson szerencsére, soha nem fog megérkezni. Ma sok kiállítóval beszélgetünk sikerekről. Próbáltok meg érteni, hogy ez szerencse vagy kemény munka eredménye. Azt gondolom, hogy inkább munka van emögött, nagyon sok gyakorlás és tudatos készülés. Amellett, hogy a kutyát egy lehető legoptimálisabb kondícióban és különböző adottságokban mutatjuk be, úgy szőrben felkészítve, mint fizikai megjelenésében. Amellett a ringben való munka is egy hosszabb folyamat, tanulási folyamat eredménye. Nyilvánvalóan némi szerencse is kell, hiszen az, hogy egy adott napon, hiszen élőlényekről beszélünk, az, hogy ők az adott napon éppen milyen kedvel fognak a kiállításra érkezni, milyen hatások érik, milyen az időjárás, milyen a jutalomfalat, vagy éppen a gazda kisugárzását is átvehetik, vagy érzik. Ez valójában valamilyen szinten szerencse kérdése is, hogy aznap éppen hogy reagál a külső hatásokra, illetve nyilván az is kérdéses, hogy a konkurencia mekkora, és kik jönnek el, és már többi kutya is aznap hogy reagál, illetve hogy éli meg azt a napot. Ez egy nagyon-nagyon komoly munka, ő egy majdnem 3 éves kutya, kölyökkora óta van a szőre rettenetesen nagyon ápolva. Nagyon sokat kell mozgatni, hogy ezt az egész napot ilyen jól bírja és ilyen szépen mutassa magát. Úgyhogy emögött egy óriási nagy munka van, csapatmunka, van kutyának trénere, handlere, tulajdonosok ápolják napi rendszerességgel a szőrét, úgyhogy ez egy nagy munka. Én azt gondolom, hogy valamilyen szintű szerencse kell, mert nyilván ez egy szubjektív bírálat, és van akinek nyilván ez a 10 kutya, aki a végén benne áll, ez közel azonos minőséget képvisel, viszont nyilván a bíró szubjektíven is bírálhatja, hogy mi az, ami a szívéhez közelebb áll, melyik az a fajta csoport. Úgyhogy kell egy kis szerencse is azért, hogy mondjuk az adott bíró éppen azt a kutyát válassza biztos, hogy győztesnek. От рождения мы тренируем собак, готовим к выставке, чтобы она не боялась. Эта порода не любит чужих людей. Как видите, она с вами очень прекрасно коммуницирует. Это большая работа, заложенная заводчиком, владельцем, хендлером. Мы работаем, ей всего 17 месяцев, и она так себя ведет прекрасно. Поэтому это работа каждый день, я считаю. Ну сколько у нее было тренировок за вот ее 17 Да всю жизнь. месяцев? Всю жизнь она тренируется. Сколько тренировок в месяц? Наверное, каждый день во время того, как ты кормишь собаку, ты тренируешь ее. Во время того, как ты идешь с ней гулять на прогулку, ты тренируешь ее. И не значит, что ты с ней бегаешь и занимаешься чем-то. Ты просто тренируешь ее внимание, концентрацию и все остальное.
C'est beaucoup de travail et c'est aussi beaucoup de chance. Je suis très content d'avoir gagné le premier jour, le groupe et le troisième au Best in Show. Merci beaucoup. Azért ez nem csak szerencse kérdése, benne van természetesen az is, de hát rengeteg munka van a mögött, hogy egy kutya bajnokká váljon. Születésüktől fogva különböző tréningeken vesznek részt. Van egy kölyökprogram, ami felkészíti őket az érintésre, és arra, hogy az emberhez jól viszonyuljanak, ne féljenek a kéztől, ne féljenek attól, hogyha valaki a szemükbe néz. Mindenképpen van valamilyen fajta szerencse, hiszen már az is szerencse, hogyha nem hoztak oda egy szebb kutyát annál, amit mi vittünk, mert hogy ez a véletlen műve, vagy hát nem is a véletlen műve, mert nagyon sok ember nagy szaktudással, szép kutyákkal jelenik meg, és azokat bemutatja a lehető legjobban. Az már a bírónak a értékítéletén múlik, hogyha kettő kutya, mind a kettő megfelel a standard leírásainak nagyon nagy százalékban, akkor a bírónak milyen személyes preferenciái vannak, mi az ő véleménye a fajtáról, és akkor az szerint dönt, amit ő gondol. Minden fiatal felvezetőt sok szeretettel várunk egyesületünk táborába, ahol kutyafelvezetést tanítunk, elméletet, gyakorlatot, embereket is képzünk, és kutyákat is. Nem, akkor ott találkozunk? Igen, nagyon remélem. Ma egyetlen olyan emberrel sem találkoztam itt, aki csak szerencsés lett volna, vagy aki csak úgy hirtelen sikere lett. Mindenki sokáig és keményen dolgozott. A mai nyertes pedig te vagy! Oké? Sok szeretettel adom neked a Farminelnek a nyereményjátékához, és ha már ilyen szerencsés vagy, úgy hallottam, hogy te is tenyésztő vagy. Igen, pontosan most kölyök van. Igen, és ha vannak kölykeid, a Farminelnek nagyszerű tenyésztői programja is van, amihez ezeket a szuper tenyésztői csomagokat biztosítjuk, amit a gazdéknak tudsz odaadni, amikor a kiskutyákért jönnek, hogyha hazaviszik a kicsit, akkor egy szuper ajándékcsomagot kaphassanak, amiben van kutyaeledelt, van benne egy kis ajándék, van benne egy kis tápadagoló pohárka, amivel könnyebben ki tudják mérni az új családtagnak az ennivalóját. És arra gondoltam, hogy adnék neked 10 kölyökcsomagot, add oda a gazdinak, a kedvezményes kuponnal együtt, hogy örüljenek, amikor elviszik a családtagot. Együttműködsz velem? Igen. Első? Hozom a első, és hozom neked a többit is. Köszönöm. Jó? 10 gazdi fogja kapni, 10 pici úszkálkölyök mellé. Jó? Nagyon szépen köszönjük. Szívesen. Örülünk, hogy együttműködhetünk. Kedves kiállítók, kedves barátaink, szimpatizánsaink, megragadnám az alkalmat, hogy most itt a 4 napos, nagyszabású Fehova cacip kiállítás sorozat alkalmából meghívjam Önöket a legközelebbi, számomra legkedvesebb kiállításra, a Magyar Eptenyésztők Pécsi Egyesületének március 13-14-én Szentlőrincen rendezendő dupla nemzeti cac kiállításra. Cac kiállítást rendezünk, de nemzetközi bírógárdával. A bírók egyharmada külföldről érkezik, több speciál kiállítás is lesz. Ott is dolgozik külföldi bíró, specialista az uszkároknál, úgyhogy viszontlátásra egy bő hónap múlva Pécs, Szentlőrinc 2 napos cac kiállítás.